húzom az igát, menet közben eszem meg a kaját. Tele van a tököm úgy, mint neked. Kell a lóvé, ha a benzint veszed. De hétvégén várat rossz pálya, mindegy, hogy a porba vagy a sárba. Ugrató után koppan a teló, király a feeling, leszarva a meló. Sisakot a fejre, csizmát a lábra, a mandinerből kinézek a lányra. Tetszik neki, hogy izomból megyek, a lejtő végén pofára esek. Mehet be a verseny, de gyenge a moci, erre persze nincs pénz, bezzeg a foci. Le van az iszarva, a lényeg az érzés, ugratok egy csőrös, jön az orvérzés. Itt az én időm, egész héten erre vártam. Itt az én időm, húzni a gáz bent a sárban. Itt az én időm, repülni a levegőben. Itt az én időm, földet érni két keréken. Cuccolok fel az utánfutóra, tolom fel a motort, kéne még egy óra, de megy le a nap, és zár a pálya. Ennyi volt, vége mára, most egész héten húzhatom az igát. Menet közben eszem meg a kaját, de telnek a napok, közeledik úgyis a hétvégi adrenalin dózis.